Ady Endre Karácsony című verse után Aszódi Pál képviselő a saját életéből vett példa alapján világította meg azt, hogy mennyire fontos önmagunk megismerése, az, hogy ilyenkor karácsony táján nézzünk egy kicsit magunkba, keressük meg cselekedeteink mozgatórugóit. Lupták György esperes elsőként arra hívta fel a figyelmet, hogy az adventi koszorú idén 175 éves. Az elsőt 1839-ben Johann Wichern német evangélikus lelkész készítette el. Egy felfüggesztett szekérkeréken 23 gyertyát helyezett el, melyek közül minden nap egyel többet gyújtott meg karácsonyig. Ezt követően advent második vasárnapjának üzenetéről beszélt. Számunkra, evangélikusok számára ennek a vasárnapnak, a mainak az üzenete így hangzik egész pontosan, hogy ítélet előtt, kegyelem alatt. És az a gondolat húzódik meg mögötte, hogy advent ugye eljövetelt jelent maga a szó, ezt ilyenkor mindig elmondják, meg várakozás, hogy igazából többet várunk, mi nem a karácsony estét várjuk, azt is várja a gyerek, én magam is, mert az egyik legmeghüttebb ünnepünk, de nem igazából az Úr Jézus eljövetelét várjuk, mert ő már eljött 2000 éve, megszületett akkor Betlehemben, leélte itt az életét, ismerjük, meghalt, majd föltámadott, és nincs szükség arra, hogy most még egyszer megszülessen, hanem amiről az evangéliumokban ő maga szól, a második eljövetelét is várjuk, amikor majd visszajön, mint ítélő úr, és ez így van, még ha a mai füleknek ez nem is olyan szimpatikus, arra gondolni, hogy lesz ítélet, ugye voltak, akik meg is vádolták a kereszténységet azzal, hogy riogatja, ijesztegeti az embereket az ítélettel. Nem, ezzel számolni kell, mert Jézus világosan megmondja többször is, többféle módon az evangéliumokban, hogy majd visszajön, és ő fog ítéletet tartani. A harmadik gyertya meggyújtására december 14-én 16 óra 30 perckor Pénzes Péter lelkész és Puhangovics András alpolgármester közreműködésével kerül sor, amelyre mindenkit szeretettel várnak.